Nos, ezért kell hinni a szenszelyeknek, mert ez nem mondanak el hülyeséget. Hát itt van az a kis ház, és innentől 350 méterre. Nem a forgácsportától, Frici, edd ki a vetést. Hát az majd 1 kilométer, basszus. Na figyelj, mindjárt itt lesz balkésztől. Megmondtam, hogy én csak a balkészt fogom figyelni. Itt mindjárt. Na most már csak olyan 20 méter. Na, ez az út. Ez az az út, amin fú, bazd meg. Tudod milyen? Kerékpárral tekerni, közben videófelvételt csinálni, és még fel sem borulni. Ezt a mutatványt a rippelt fivérek megirigyelték volna. Jaj.